Kedves kertító tulajdonosok, bizonyára izgatottak vagytok, hogy állnak a minták, úgyhogy most nézzük is meg őket. Mire is emlékeztek? Filterekre neten, ők még itt található egy részük, de a nagyobb részüket már feldolgoztuk. A mintafeldolgozás első fázisa a környezeti DNS kinyerése szűrőpapírból. A DNS izolálás egy több lépcsős folyamat, aminek során a sejtek fizikai-kémiai feltárását végezzük el. Ezek a sejtek a tavakban élő kétéltőekhez, szúnyogokhoz, baktériumokhoz és algákhoz tartoznak. A folyamat terméke maga a DNS. A mintafeldolgozás második fázisa a környezeti DNS felszaporítása. A minták bekerülnek a PCR gépbe, majd a végterméket kiküldjük külföldi laboratóriumba történő szekvenálásra. Kedves kertító tulajdonos! A biológiai minták feldolgozásán nagy erőkkel dolgozunk. A környezeti DNS kinyerése már megtörtént, aminek a felszaporítása folyamatban van. A következő lépés a minták külföldi laboratóriumba való kiküldése. Ha szeretnéd tudni, hogy ez mikor történik, és megismerni az ezutáni lépéseket, akkor kövess minket a social media felületeinken.